Hát azonnal jött, hogy ha már igazából a kollégám a zeneiskolában kérdezte meg, ott tanítok, hogy beszélgetünk időt, hogy itt énekelgetek, na majd egyszer meghallgat, és akkor volt egy lyukasóra, meghallgatok. Azt mondta egész jó, legközelebb ugyanígy jártunk, és akkor úgy lassan rendszeressé vált ez. Lesz majd meghallgatás ilyen énekelő feladatra Bádisúba, hogy mennyit fog beénekelni, és már miért ne. Egy nyári zseppénznek. És akkor ott hát azért eléggé rajtam volt az izgulás, mert egyedül nem szoktam énekelni, és akkor találtuk, hogy mi lenne, hogyha keresnénk azon alkalmat, ahol azt lehet szokni. És akkor volt próbaéneklés a színházba, elmentem, erre fölvettek. És akkor komolyabban énekelni, igazából utána kezdtem el tanulni. Tehát abszolút teher alatt lőtt a pálma. Igen, bár nagy teher nem volt, mert énekarban 20. bokorként. És akkor arra gondoltál, hogy akkor már legyen erről egy papíron. Nem feltétlenül a papír, hanem hogy tudjam, mit csinálok, az jobban motivál. Mi hangfaj vagy akkor? Igen. Ez az, amire nem kaptam választ nagyon sokáig, mert mindenki mondta, hát, ja, szép, de hogy micsoda, azt, hogy nem. Kicsit tenor, kicsit bariton, tenor szín, bariton magasság. Baritenor, igen. Aztán igazából, mivel volt, aki, egyetlen egy ember volt, aki rám mondta, hogy szerinte ez tenor. Hát a beszédhang alapján egyértelműen tenor. Így jártam. Csinálj meg. És utána tedd. Utána elvesztjük. Igen, az van, hogy próbáld ezt a nyitást fenntartani, amikor már éneklünk. Nagyon jó. És azt meg tudod csinálni, hogy nem lefele nyitsz ebből a pozícióból, hanem itt tartod. Azaz, nagyon jó. Másik, bocs. Tehát így értelemszerűen csere van. És azért így kell tartani, mert ha így csinálnánk, akkor elnyomnánk az orrokat. Nagyon jó. Marha jól kinyitod, és nagyon jó, de ebből az állapotból nem tudsz elkezdeni énekelni, úgy látom, mert azonnal leesik az egész. Próbáld ezt az egészet fenntartani. Én ezt azért csinálom, mert nagyon-nagyon ritka egy olyan énekes arcod van, ami teljesen lapos, ami azt jelenti, hogy ezeket a mimikai izmaidat te a való életben nem használod. Nincs ez az általános buci dolog nálad, hanem teljesen lapos, és most próbáljuk ezeket a bucikat nyitogatni. Jó, olyan drága vagy. Szerintem ezt miért csinálom, hogy a szádon megy, és utána lesz Erről van szó. Remek. Azaz, nekem ez az orr kell most egyelőre. Látom, van egy kis averziód ettől a nagyon fönti pozíciót. Próbálok egyszerre mindenre figyelni. Igen. Szóval, hogy ne féljünk attól, hogy ez csak itt van. Nekem a hegyekkel csak. És azért sem gondolom, hogy nem menjél a hátra, hanem maradjon ilyen világos, kisfiús, orba nyomott, semmi. Jó. Nekem az a pozíció kell. Szuper! Állad föl. Nagyon jó. Most a másik. Ugyanebben a pozícióban. Marha jó. Tovább. Lengetted. Tehát nem húzott. Egészen el kell menni a füledig. Nagyon jó. Másik. Remek. Bocsánat, hogy ezt megkérdezem, hát azért ez egy spontán ászível, azért az egy kicsit gyanús. Ne haragudj, ez most ez az első etap, hogy beazonosítsunk téged, de milyen darabot szoktál énekelni? Volt Bartoló. Ó, akkor tudom mit, menjünk lefele, jó? Sikerült több mint 2 oktávot kivarázsolni belőle, de ez kifejezetten érdekes. Jó, akkor 1-1.
Ez nagyon, nagyon szép. Még egyet szeretnék kérni, hogy a szád sarka nem menjen az alsó alá. Na most ez már azonnal egy tenor hangszín lett nekem. Abban a pillanatban, hogy kiemelem a gégét, abban a pillanatban tudom szuper tartani. És most hozzárakjuk a testi munkát, és úgy kell... Az utolsó előttire kell támasztani, nem a legmagasabbra. Most megmutathatom, mikor jó? Én azt tapasztaltam, hogy olyan kemény a haspanas, hogy ez elképesztő, viszont kifele mozdul. Igen. Szokott. Az esetleg mit szólnak ahhoz, hogy csak kipróbálásra, jó? Én úgy hallottam, hogy most ez magától kiröppent a torkodon, anélkül, hogy valamit kellett csinálni. Jó esőérzés volt? Könnyű volt. Nagyszerű. Nagyon jó, ne adjunk a tetejére plusz energiát, az előtte levőnek adjunk, és nyugodtan mehetsz egy kicsit gyorsabban. Most mindig az, hogy tök jól veszed a levegőt, és leesel. Nagyszerű! Most egy kicsit váltunk, és most elmenjünk lefele. Ugyanezt szeretném kérni. Szuper! Arra szeretnék kérni, hogy fogd be az orrodat, és úgy énekeljön. Nagyon jó. Azt kéne éreznem, hogy nem mattul el a teteje, tehát nem tömődik be az orra, hanem tehát ott azt az orr háta mögött levő üreget egyszerűen hátrafelé megcsipentve fölhúzzuk. Meg vagyok lőve, mert ilyet nem hallom. Ugye fölvittem felső ától alsóáig, a felső úgy szól, mint egy tenor, abszolút látszik, hogy vannak reflexek, ami lehetne változtatni, az alsó meg úgy szól, mint egy bariton sőt. Úgyhogy, és tulajdonképpen neked, ha lelkedet megkérdeznék, akkor melyik lenne? Hát egy lusta tenor. Akkor te tudod magadról. Igazából hangfajnak hova sorolod magad? Ma? Alapvetően tenor, tehát nem az a nagyon magas. Igen, egy középtenor. És ma baritonnak érzem magad? Teljesen kíváncsi vagyok. Szép! Érzed, hogy mekkorát süllyed a gégéd az I és az A között. Próbáld ott tartani, és azt szeretném, hogy ez a lendítő impulzus az elején legyen. Szuper! Szép! Szép! Érzed, hogy ahhoz, hogy magabiztosan kijöjjön a magas hang, csinálsz egy manipulációt közben, és a gége változtatja a pozícióját, illetve a nyelvű. Én azt szeretném, hogy a levegővételben már benne legyen, ne kelljen semmit megborzítanod. Tehát most próbáld felidézni magadban azt a... sőt, ezen a hangon. Mit csinálnál akkor tulajdonképpen? Mi az az izomérzet, ami ezzel a hanggal járna? Hát nagy kikszenlét egy. Ez kell nekem pontosan! Hát? Igen, csak ne nyissunk akkor át le. Szuper, nagyszerű, és akkor azt csináljuk, hogy az elején legyen a támasz.
tudod is a rosszat. Érted? Tulajdonképpen azért nem érzed szabadnak a torkodat a magasságra, mert mindent pont akkor csinálsz, amikor a magasságra lépsz. Hogyha azt majd az előző hangra rárakjuk, akkor sokkal szabadabb lesz. Most nem kezdünk nyomni, hanem elvisszük, hogy a csengés fölmegy. Fölfele decrescendo van. Igen, egyenletes, igen. Érzed, hogy ugrik fölfele. Oda vedd a levegőt. Minél inkább fönt vagy, annál inkább le tud majd menni a gége, hogy ne szorulj föl. Tehát igazából fölfele kell venni a levegőt. Mindig elárul, ha valaki rázza a fejét, lazít. Nem. Előre meg kell csinálni. Az a probléma, hogy már a levegővételbe rázod, az azt jelenti, hogy lelazítod a jó feszítést. Tönkreted a munkámat. Fantasztikus! Most menjünk följebb, és még följebb vedd a levegőt, és utána menjünk le. Azt a rángásnak ellene mondunk. Nagyon szép, egy utolsót. Nézd, hogy jön föl a igen. Próbáljuk egy kicsit kevesebb hangot, és... Tehát bár a másodikon egy kicsit sérül. Igen, még átvágy. Szándékot volt. Értékelem. Szuper. Mit csináltál máskor? Nagyon zárt szájjal beszélt. Nagyszerű. Nagyon vigyázz, hogy az álladat ne feszítsd, különben tökéletes. Nagyon zárt szájjal csináljuk. Lefeszítetted, nem, fél, azaz. Fantasztikus jó. Fantasztikus jó, de ott van a veszély, hogy tolás is van rajta, azt vegyük le. Nekem a víjnek kéne a leghangosabbnak lenni, és az á csak következmény. Már kinyitottad. Kijön. Maradjon a fogaidat, zárd össze. Azaz, ennyire. Múltkor forgatunk egy videót, és én is kipróbáltam ilyen fitnessadásten, alig bírtam felállni, mint egy ilyen bána. De szóval, hogy el kell írned, hogy ez a lezökkenés meg fogja oldani ezt, hogy lemenjen. Igen, azt hiszem, hogy meg kell neked is szeretni egy fitness szabdást. Az a legkisebb, hogy vissza kell állni. Jó, vissza. Igen, tudod, hogy miért? Mert abban a pillanatban, hogy ülve maradsz, elvegy a tónus, olyan, hogy elmenne a támasz. Tehát ez egy ilyen állandó készültségbe kell lenni. Na még egyszer, szuper! Fantasztikus! Nagyon kicselezed magadat, mert nem a legmélyebb hangra ülsz el, hanem az utolsó előttire, és már felálltál a magasra, és még egyébként isteni szerencsét volt, mert különben ebből kapitális gigszer lehetnek, hiszen kapott egy ellentétet. Csak arra lehet. Bravissimo! Elképesztő meg. Most annyira jó, és annyira érzem, hogy emögött iszonyatos erőbiztosíték van, most ennek a felét hagyjuk el. Jó? Vízzál magadba. Nem is ültél le? Nem, hogy ideje nem. Minek szórakozom így? Le kell ülni. Rettenetes.
Egyébként borzasztó, aki intelligens ember és önmagát tudja kritizálni, sajnos amikor éneklünk, sokkal primitívebbekké válunk. Nem lehet állandóan magunkat kritizálni, hogy milyen szar, mert különben tényleg nem lehet kibírni, mert az embernek az optimálisát úgyse érjük el sose senki. De nem zuttyansz. Most De zucsanos, jó? bocsánat, most én árulkodok, mert Nyugodtan. sosem ül rá a szék. De most már mondta, hogy nem zucsanos, nem. Elnézést. Hát nem volt akkor. Igen, én azt akarom mondani, Nem hogy direkt fontos, lesz igen, bocsánat, jó? figyeljetek, ez egy nagyon dolog, nagyon nehéz elhinni, de akkor működik egy gyakorlat, ha túl csináljuk. Tehát nem lehet azt mondani, hogy hát én tudom, mert nem tudsz magadban antigravitációt elindítani, jó? Várj. Szóval még egyszer is. Leül most. Határesetben hozzáértem, igen. Rugalmas elég. De akkor az mindenki, hogyha csal, akkor mindenki emelje fel a kezét, jó? Mert Akkor így... jön az ongoraszékkel félti a popóját. De úgy fért, köszönöm.